Köszönjük. 11-re megyünk. Oké. Jó van, Petyám, faszán, ismét. Ügyesen. Ha úgyis tudod, mit akarsz. Célba érni. Ügyesen, okosan, a fejéke. Jobb egy után 250-re lassító. Jobb egy, 250-re lassító. Majd 50, bal egy, padló, vége fék, mert bal 2 mínuszos, ból, sima bal lefelé, és bal egy hosszú felfelé, vége bukkan, majd 50, bukkan, fék, mert jobb 3, hidas, és jobb 2, fű széle kigyorsít, 400-ra lassító. Látod a lassítót. 80, bal 3 és bal 3 mínuszos. Majd 100, jobb 12, táblától mehet, 50, jobb 1, ...200, sima bal, majd 150-re lassító. A lassítóból sima bal hosszú. Ez az. 80. Bal 2. Fék, bal 2 hosszú. 350 felfelé. Táblánál sima bal. Majd 25, jobb egy koszos. És 200, jobb egy kienged. Majd 50, jobb egy, kis tő, koszos lehet. Majd 100, jobb egy, és lassító. Lassítóból jobb egy, koszos lehet. Majd 150, bal 2, és bal 3 mínuszos. Majd 25, jobb 234. Majd 25, bal 34. ...50, bal 2 táblához. Ból, jobb 3, ból, jobb 3. Majd 25, bal 2 hosszú hídra csúszhat. És fék, elág, bal 4. A 80 felfelé, bal 2. Kidob. Jó, az így is. Jobb. Jobb. 25. Sima jobb, hosszú. Ból 100-asnál jobb egy és lassító. Majd 25. Bal 2, vége szűk, hídra. Ből jobb 2, majd 300. Jobb egy, és bal 2, majd 150. Még várj egy picit. Jó. Figyeltem. Igen. 150, bal egy, vége bukkan, után padló. Ból, 80, sima bal. Igen. 125, sima jobb, hosszú, vége bukkan, ból, bal egy. Majd 100, jobb 12, ésszel. Majd 50, bal 2 rövid. Fogod,
mert jobb 2 híd. Majd 100 sima jobb hosszú, vége bukkan, és bal 1 hosszú felfelé, vége tőlehet, majd koszos, nagy fék, elág jobb 4, majd 450. Féktáv, hát koszos, nagy fék, és bal 4 koszos, egy 150, bukkan, padló egyenesen, majd 400, ott egy jobb 3, féktáv a falutábla körül, majd 100-ra terelő. Bal 3-ból jobb 3 múrva. És bal 1, ki. És sima jobb és sima bal. Vége fék, bal 3. És 800. Padló egyenesen. A bal 2 negyedikes, majd 200, bal 2 rövid, ra bal 2 rövid, majd 200 fék lefelé, jobb 2 hosszú, és bal 2, és bal 1. Majd 80 felfelé, sima bal, vége bukkan, egyenesen, utána fogod, mert 50-re, jobb 2-ből bal 2. Nincs fék.
volt egy harmadat a folytószelet. Valami gázpedálszal van. Beszartam, ráléptem a fékre, Aha, hát gondolom. Hát jó, de megtaláltad.